Orvosi tanácsadással és szűrésekkel várták az érdeklődőket a Szívvilágnapján Nyíregyházán. A Magyar Kardiológusok Társasága és a Magyar Nemzeti Szívalapítvány a szív- és érrendszeri megbetegedések gyakoriságára és a megelőzésre hívta fel a figyelmet. Az eseményt évek óta szeptember utolsó vasárnapján rendezik meg világszerte. Ugye a napjainkban nagyon fontos az egészségmegőrzés, és ugye figyelni arra, hogy egészségesen éljünk, egészségesen táplálkozzunk. Ez egy olyan nap, amikor ugye megnézhetik az idejövők, megmérethetik a vérnyomásukat, a vércukorszintjüket, meg lehet nézetni a testtömegindexet, ugye Magyarország első helyen jár, gyakorlatilag majdnem az elhízás terén, akkor lehet haskörfogatmérést, vannak orvosaink, akik tanácsokkal el tudják látni az ideérkezőket, és tudnak nekik életmódbeli tanácsokat adni, esetleg magas vérnyomásban, vércukorszint, ha magasabb vagy alacsonyabb, hová forduljanak, mit lehet ezzel ellen tenni. A szervezők véleménye szerint nagyon fontos, hogy az emberek szembesüljenek egészségi állapotukkal, és ha szükséges, változtassanak az életmódjukon. Sok esetben rejtett társbetegségek, magas vérnyomás, cukorbetegség derülnek ki az ilyen szűrőnapokon. Kezdtük a bejelentkezéssel, utána a vérnyomásmérés és a, hát itt a különböző sátrakban a vércukorszint. Szerencsére jó eredményeket mutatott, úgyhogy egyből ehettünk almát, meg fagylaltot, és utána mentünk a kardiológushoz, mert egy kis szívprobléma van, és a doktor úr nagyon vesésen elemezte a dolgokat. Amióta a József András Oktató Kórház szívcentrumában napi 24 órában működik a katéteres beavatkozás, a felére csökkent a tragédiával végződő infarktusos esetek száma. Itt évente átlagosan 1500 katéterezést végeznek el, emellett működik a rizikó szakrendelés, ahová azokat várják, akik ebben a betegségcsoportban a családi halmozódás miatt érintettek lehetnek.